Hát akkor szép jó napot, kedves szoltánunk, láttam a kihívásodat. Először is indítanánk egy kis gondolatébresztővel, hogy tisztában legyünk a fogalmakkal. Ez itt egy pohár, és ezt nevezik korsónak. Nem tudom, te most hogy pohárból vagy korsóból ittál, de úgy hallottam, hogy borsod is pohár. Hát nem tudom, nekem ez a korsó. A kihívást természetesen nem fogadom el, mert ezt egy baromságnak tartom. Én nem a gép előtt fogok inni sört, meg nem tök egyedül egy üres szobában, hanem lemegyek és a társasággal iszok. Én valahogy ezt jobbnak tartom. Úgyhogy én inkább megiszom itthon a kis pöttyös bögréből a teámat. Természetesen húzóra, hogy azért már én is igyak valamit. Ott látható a tea. Egészségetekre. Nem egy nagy mennyiség, mert már csak ennyi maradt. Meg nem is megy húzóra, mert túl sokat beszélek. Viszont nagyon finom volt, tegnap csináltak keresztül. Meg eszek hozzá háztartási kekszet is, mert a teához ugye az dukál. Van még bőven, nagyon jó a dekki. A rekesztőt meg igazából felejtsd is el. Kurvára nem tartozok neked semmivel, te se nekem. Úgyhogy kb. Így ennyi volt. Ezt a kihívásos baromságot meg nevetséges, amit csináltok. Mellesleg bocs, hogy teli szájjal beszélek. Ja, és én nem hívok ki senkit. Inkább gyertek el bulizni. Több értelme van, mint otthon inni egyedül a sört. Na sziasztok! Pápá!